beleszopatni ebbe a csapányos, rekkes gecibe, bazd meg. Abba a kibaszott, ótvaros, mocskos, picsaformájú kurvába, abba, bazd meg, abba az olaszba. Azt, amelyik, bazd meg, hogy nem tudod elmenni csigát csinálni, inkább bazd meg szedni, meg spagettit tekerni, mint ilyen fasságokat megterveztek, mint ezek a kibaszott torinói gecik, bazd meg, az összes. Egytől egyik, hogy ez a kibaszott nyári villám húzza szét az egésznek a büdös picsáját, azt. Ne kameráld ezt a gecik! Picsáját. Szétbaszom mindjárt az egész. Gimi, ne publicis cicipulád. Nézd meg, nem tudom belekapatni, ám még véletlenül se, bazd meg, még véletlenül se lehet belekapatni. De mert miért? Mert megfogja az idiótája legönyebb csavart, bazd meg, ami semmire nem jó, csak arra, hogy felidegesítsen engem. Kurva Isten már abba. Billegé, csak billegé, bazd meg, csapányos. Nézd oda, nem hiszem el, bazd meg, és hova az Istennek a faszába akarom én beletekerni ezt egyáltalán, hogy nem tudom beletekerni valamibe, bazd meg. Öcsém, ilyen nincsen. Gümi, ne telefonálja le engem az itten közben. És nézd meg, hát nem hiszem el, bazd meg, hogy egy kibaszott ótvaros csavart nem tudok beletekerni, mert lövésem nincs ebben a nagy olajtengerben, hogy mi a kurva Isten fasza van már! Gümi, hozz egy celofánt, azt tekerjük rá a gecibe, bazd meg, én nem rakom vissza ezt a fost, mert mindjárt szétbaszom. Fú! Anyjába már meg az egésznek. Nézd meg, ahányszor rá akarok, bele akarok kapatni, nem belekapatja, hanem bekapja, bazd meg! A faszomat, az! Kurva Isten, az Istennek a picsája, bazd meg, hát ezt nem hiszem el. Hát 20 perc múlva otthon vagyok, ott bazd meg, ha a mentő hazavisz az agyvajtó innen mindjárt akkor, különben sose érek haza, bazd meg, mert egy csavart nem tudok becsavarni 13 perce már, azért bazd meg. Kapcsúd le már! Ahelyett, hogy segélj itt nekem, bazd meg, vagy kiabálnál legalább te is, vagy mit tudom én, hogy ma sikerüljön valami. Nézd meg, annyira lukra rakom, bazd meg, hogy ennyire nem lehet jobban lukra rakni, és nézd meg, és nem tudom beletekerni, mert mi? Megváltozott a menetirány, vagy mi a faszó? Bazd meg, ilyen nincsen, hát ilyen nincsen, ezt nem hiszem el, bazd meg, hogy... Hát hogyan lehet ilyen? Ne idegjél! Itt hagyom a faszomba, bazd meg, hozz egy paravánt, válaszd le ezt a gecit, te használjanak itt hónap semmit, azt két, hogy visszagyúr hajnalba. Megnyugodtam. Úrva élet. Bazd meg, itt próbálgatok a csavarokat, a hülye gyerek itt egyesével, nézd meg. Ezt így beledugom, meg kiszedem, eljátszok vele 4 órát, persze, fölidegesítem magam. Jöhet a következő. Nézd oda, azért csak bele lehet ám valamit kapatni, bele a faszomat, ez sem megy bele. Menj ma bele, te büdös náci! Brezsnyev, kurva anyád! Hát nézd, de nem kap bele a csavar, bazd meg, hát miért van ez már? Csinálod itt a fesztivált nekem? Kurva gecibe, hát ilyen nincsen, hát de most hova a faszomba akarja szerinte azt, hogy én bekapjam, vagy bekapassam, vagy mi van? Hát nézzed már meg! Hát ezt nem hiszem el! Nem hiszem el, bazd meg, egyetlen egy lukra lehet berakni, mert ez a kurva geci futba van teljesen. Na, most akkor jó van. Mennyi eszem van, bazd meg, hogy ezt tudni? Miért nem pofoztam meg? Most se lesz jobb szerintem. Nem az agyomon van az egész. Oda nézd! A kurva anyjának a büdös kibaszott picsáját, bazd meg, itt szétbaszta az agyamat fél órán keresztül, és fölmegy a helyére elsőre. Nyári villám, húzkodjon meg téged keresztbe itt az udvar közepén, az bazd meg, az! Meglátod, majd megkapod a magadét, amikor össze lesz ő rakva, te kibaszott geci. Megérette még azt, hogy azt hiszem az lesz, amit te nem szeretnél? Mocskos picsa. Az, egy kibaszott tróger, vagy egy mocskos szemétlán a kurva!
nézd meg, hát nem kap bele, bazd meg, nem kap bele. Egy büdös, mocskos, utolsó cigánykurvát kéne idehozni, az is előbb bekapná ezt a csavart, mint ez a faszmotor! Kurva anyjába, most nézd meg, hát most mi a faszom van? Na, de az idegesség csak megteszi a hatását, bazd meg. Kurva anyjába az egész geciségnek. Az. Faszom. Nem attól izzadok ki, bazd meg, hogy dolgozok, hanem hogy az agyam szétmegy mindjárt. Kurva geci picsába, abba. Mi a faszomnak kölyebb ennyi csavar, bazd meg, nem megy ez úgyse sehova. Így fog árulni a gecibe. Beteszem az Audi mellé, bazd meg, aztán megeszik egymást majd 2 hét múlva.